Szeretnék egy kis figyelmet kérni mindenkitől. Szeretnék mindenkit köszönteni ezen a nagyon szép napsütéses napon, 6. alkalommal megrendezett magyarszéki vincenapi vennyigeáldás ünnepünkön. Külön köszöntöm az itt megjelent vendégeinket is, a Hosszúhetényi Borbaráti Egyesületet, valamint köszönjük szépen Mátyás Imre plébánosnak előre is, hogy az idei évben is megtisztel bennünket azzal, hogy ő végzi el ezt a nagyon szép szőlővenyige áldást. Néhány gondolatot szeretnék csak mondani így az elején, hogy hogyan és miből is alakult ki ez a vincenapi procedúra, ez a vennyige áldás. Ugye Szent Vince az a szőlészeknek a védőszentje, és ugye az a hagyomány, hogy ilyenkor Szent Vince napján, nem is ilyenkor, hanem január 22-én, kicsit el vagyunk csúszva ezzel az ünneppel, január 22-én a levágott szőlővenyigéket vízbe tették, amik kihajtottak, és a rügyek számából jósolták meg azt, hogy milyen lesz az idei évi, vagy az azévi szőlőtermés. További hagyományok, hogy ne csak a szőlőtermést, hanem a bornak a mennyiségét is megjósolják. Volt egy olyan hagyomány, hogy ha az adott napon csapadékos időjárás volt, akkor sok bor volt várható, mondván, ha nedves a vince, tele a pince. Ha nem volt sok csapadék aznap, akkor állítólag száraz maradt a pince, és hogy ne csak az időjárásra bízzák ezt a boros gazdák, kitalálták azt a hagyományt is, hogy ezen a napon, ha nagyon sok bort fogyasztunk, akkor jó lesz az idei évi bortermés, sok bor lesz, úgyhogy mivel nagyon szép napos idő van, ezért ma nagy feladat elé nézünk, sok bort kell inni, úgyhogy ezt a kihívást, ezt remélem tudjuk abszolválni. Urunk Istenünk, Te meghagytad az embernek, hogy művelje és gondozza a földet. Alázattal kérünk, adj nekünk jó termést, teremjen minden szőlőtő elegendő gyümölcsöt, tarts távol tőlünk a viharokat és a jégverés pusztítását, hogy minden szőlővessző megfelelő termést teremjen. Krisztus, a mi Úrunk által. Amen. Isten, aki minden élet ősforrása, áldja meg és termékenyítse meg a munkátokat, hogy a föld adományainak örvendjetek, és szüntelenül dicsérjétek a jóságos Istent. Amen.